Üdv mindenkinek! Én Videókidők, és ez itt egy új videó, méghozzá Call of Duty 2 negyedik része. Az El Alameini csatánál tartottuk, és ugye most jön a Végkezdete című küldetés, amiről mondtam, hogy ami ugyanaz, mint a demo. 1902. november 6-a, 6 óra 40 perc, Észak-Egyiptom, napos, kissé szeles, 21 fok. Hosszú hónapok kemény harcai után végre kiűztük Rommelt és az afrikai hadtestet El Aleinből. Monty szemei előtt már csak az a cél lebeg, hogy megsemmisítő csapást mérjen a sivatagi rókára. Rommel csapatai El Alameintől néhány mérföldre nyugatra elfoglaltak egy kisvárost Eldabat. Megbízhatóságunknak köszönhetően minket bíztak még a feladatra, hogy űzzük ki a fattyakat a városból. Tök jó, hát milyen megbízhatóak vagyunk. Megbízhatóak vagyunk. Borzai forrász. Kezdődjön a végkezdete. Ami nem tudom miért végkezdete. Amikor... Jó, ez tök vicces. Angolul ennek nem az volt a neve, hogy végkezdete, hanem a vége a kezdeteknek. Nem az, hogy végkezdete, hanem vége a kezdeteknek. Haha, ez tök vicces. Ami szerintem annyira nem vicces, mert az kettő egyáltalán nem ugyanazt jelenti, hogy a végkezdete az nem biztos, hogy a második fázis a háborúnak, hanem lehet, hogy a höttességgel a harmadik a nagy vég. Úgyhogy, hát most mit mondjak? Szerintem tök hülyén. Van ez itt lefordítva, bocsi mindenkinek, aki ezt fordította. De azért különben sok helyen jól le van fordítva, de itt ez nekem kifejezetten nem tetszik, most már szegény pisztó. Elég durva volt ez. Oké, és itt van még most is az a rádió, ide repült, most én voltam ezt ne tudja. Játékállás elmentve. Wow, itt van egy checkpoint, nem tudom miért raktak ide egy checkpointot, de tök jó itt, hogyha meghalnék, amit én valószínű, haha. Ha meghalnék, akkor nem kéne újból néznem az egész utat, végignéznem, hanem csak nem kéne folytatnom. Tök vicces, hogy raktak ide egy checkpointot, nem tudom miért vicces, de azért jó. Na végre, igen, hát a főstem, én nem vagyok olyan kamikáze, hogy itt ákosságig azt, hogy túlélném, de nem baj. Na, meg is volnánk. Ha most jól emlékszem, akkor elvileg most már felveszi a játék hangját a játék. Ugyanis, vagy a action, mert a múltkoriában nem az action hibájából, ez is ilyen is ritka volt, hogy valami hibát az action miatt történik, de ez nagyon halk voltam, és ezt nem tetszett senkinek, nem főleg nekem. Emiatt gondoltam, hogy akkor felállítom a hangomat. Persze azt biztosan vettem, hogy felállítom a hangomat, akkor nincs játékhang. Köszönöm, mennyei. Tökéletes, hogy a játék az végre magyar. Na, hagyjatok már, honnan van itt? Igen, lehet, hogy le kéne menni Kuberbe. Dobjunk oda egyet. Robbanj, és megvan. És ilyenkor jön a kedvenc kamikáze mozdulattam, amikor szegény fickó nem az, ez a kamikáze, hogy ilyen idejövök. Szegény fickó nem vette észre, hogy itt ő van itt egyedül, úgyhogy igazából nincs semmi értelme annak, hogy idefut. Csak annyi, hogy meghalljon. Na, ez miért nem tudok. Vagy miért MP40-esek fegyverek vannak, mert ha itt lett volna egy Thompson, akkor abból fel tudtam venni fel tudtam volna venni őszet, ami tök jó lett volna. Mert aztán amikor elkezdődik a játék, akkor aztán az első pályákon szinte mindig maximum őszet kap. Ami 280 jelent. Dobjunk már be. Dobjuk már be. Na végre, az most kipusztani. De volna. Ó, felvettem Thompson őszet. Nem. Már csak egy repeszgránátom van, na ezt azonnal olvasolnom kell. Igen, itt keresgéljünk emberek. Gránátokat. Igen, azért mondjuk szerintem nekem tetszik, nem úgy, mint a legtöbb City interaktíves játékban. Valaki ismeri-e Freddy D. rossz PC játékok sorozatát, de nem. Ez a név, ez a City interaktív név, ez biztosan nagyon ismerős.
Nem ott mint úgy, hogy ilyen időcsíkokkal kell felvenni ezeket az összeget, egyszerűen csak áthalad rajta. Ami különben igazából praktikus, csak hát nem olyan realisztikus. Kifejezetten nem realisztikusak mondjuk ezek a játékok, ugyanis valószínűleg nem voltam katona, és nem is akarok az lenni, és olyan nem is hogy nem kell hozzá lennem. De azért ott nincsen ilyen gránátjel. Na, ennek ne volt gránát. Láttátok a gránáttáskaját? Nem láttátok, miért nem láttátok? Na, most már végre maximum van a kézigránátom, csak friss van. Fogytán, na dobjuk oda egy gránátocskát, csak azért, mert az nagyon betesz, és nem vették észre a gránátot. Ez is milyen realisztikus. Egy dob bevézetet már. És annyi is volt? Jó, most tényleg nem is mutattam meg ezt a jelet, aki látta az első részt, tudja, hogy anném, hogy az oroszok is ilyen jel volt a kocsiukon, megsugom az angoloknak is. Szóval ez az egy trehányság volt, szerintem a játék készítése közben, ami mondjuk különben egy igencsak trehányság. Egyedül aztán az amerikai tankokon legalábbis, azokon legalább megvolt az amerikai jel. Igen, még a saját karrierem nem tartok ott az amerikaiaknál, de már láttam amerikai tankot. Mert az angol kampány az összefut végül is az amerikaiakkal. Igazából az a baj, hát sokat játszottam a játék, és minden pálya azt legalább szerintem kétszer megteljesíthető unalom nélkül. De különben nincsen sok pálya a játékban, mondom 10 darab chapter van, és egy chapteren belül mondjuk 3 van. És hát 3 misszió van, úgyhogy van 3-4, attól függően van amelyikben csak 2, de a legtöbben 3 van, vagy 4. Úgyhogy előfordul mindegyik. Szóval olyan tegyük fel, hogy kb. 30 darab misszió van. Hát ahhoz képest, hogy egyes missziókat 17 perc alatt, de másokat 20 perc alatt meg lehet teljesíteni. Nem olyan sok, ahhoz képest, hogy mondjuk egy Total War játékban benne van már 12 órán. Hát ha most 20 percesre veszünk, akkor az azt jelenti, hogy 30x20, 3x20, az 60, azaz 600 perc, az 10 órát jelent. Hogyha tényleg annyi van benne, akkor annyira nem kevés az, 10 óra, csak hát nem tudom, hogy tényleg annyi van-e benne. Bár most lássuk be, hát. Lehet a több is. Örüljetek, én vagyok itt. Most azért nem igazán kommentelem ezt, hogy na mégis mi történik, hiszen van, amikor meglepetés számomra egy pálya, bár ezután pálya az lesz, vagyis én ezután még egy brit kampánnyal folytattam magamat a privátumban, és viszont én most orosszal szeretném, ugyanis nagyon nehéz volt ez a brit kampány, és szeretnék egy kicsi orosz. Brit is volt, orosz is volt, igen. Ugye azt terveztem, hogy majd akkor ezután jön az amerikai, ami tök cool lett volna, ha jöhetett volna, csak hát erre nem adtunk erre nincs lehetőségünk. És hogy miért nincsen, az az, mert ezután egy brit misszió fog hát állokolódni. Ha valaki látta az előző videómat, ami szerintem remélem a Dark-tal, meg is mutattam, hogy melyik, de hát ez most tök mindegy, ugyanis körülbelül 5 percen belül ki fog terülni mindenki számára, hogy ez melyik, ugyanis ez a missziónak a vége felé járunk, holott még csak 9 perce megy, jó, ez bemondható annak, hogy 20-szor megcsináltam. Tudom, hogy ki hol van, mert ugye scriptelve van az egész játék szinte. Gránát. Potato Masher, ez nem tudom ki, ez talán te vagy Potato Masher? Stevenson. Hát akkor annyira nem... Potato Masher, hát a potato az a... nem, az a krumpli. Úgyhogy Marshall az meg egy ilyen rangocska, úgyhogy... nem tudom, hogy mi a rangocska, talán őr, vagy valami. Vagy mi, őr, mi az? Na hát... hogy hívják? Na, mi vagyunk mi? Nem százados, hanem, hogy hívnak? Mindjárt rájövök.
Jó lenne, ha rájönnék, mert azért ez így elég ciki. Ahogy nem tudok egy magyar szót. De mindjárt eszembe jut. Ugyanis... Hát hagyjuk a fenébe, nem fog összejönni. De szerintem tudjátok, a lényeg az, hogy lehet, hogy ez a rang, de nem vagyok benne biztos. Na, megvan, ez volt az utolsó része a missziónak. Paká. És az itt a vége még csak úgy nagyon bedesz, hogy ilyen minden fire, és itt van egy gránát. És engem hagyjatok, és megint majdnem belegyalogoltam a gránátban. Azoknak ott annyi. De igen, maradtak. Hát ezzel... Ja, itt van egy poén, amit be akarok mutatni. Itt van Prisszázatos az a laborral, amit az első misszióban meg tudott menteni. Meg Gregor. Tudjátok, az első misszióban kellett a boros porrakat lövöldözni. Küldetésmenü. Na hát, hogy miért? De miért lenne logikus, hogy ez jön, nem pedig. Nem ez jön, ez jön. Szóval nyilván Rommellel csatáztunk eddig is, és ezután is Rommel jön, úgyhogy odaig érthető. De akkor ezt nem lehetett egyet feljebb rakni, hogy akkor legalább valahogyan bármi kicsika kis logika legyen benne. És én azt mondtam, hogy én a Szovjetuniónak következő részére fogok jönni. Megjavítani egy mezei telefont és megsemmisíteni az ellenséges tankokat tapadó bombákkal. Jó, hát ez izgalmasnak tűnik. Kezdjük el. Egy kis barkácsolás. Újoncként. Stalingrádban vagyunk már 1942-ben. Ja, majd biztosan jön majd a... olvassatok. German forces, having reduced the city to rubble in a massive aerial bombardment, meet with heavy resistance as the Soviet Red Army throws its entire force into the defense of Stalingrad. In the chaos of constant warfare, battle lines have dissolved. The ruins of the city have been divided up into hard points surrounded by no man's land. The German tactical advantage of the mechanized blitzkrieg and its coordinated infantry and tank attacks is rendered useless in the concentrated street fighting. Threatened with execution if they retreat, the Soviet troops have no choice but to push forward into the bloodbath. Izgalmasnak tűnik. Nem fogunk visszavonulni, ha valaki olvasta, ugyanis azt mondja, aki visszavon, az meghal. Na, 1942. december 8-12 óra 10 perc, Stalingrad. Havas, -30 fok van. De jó kis idő. Elvesztettük a kapcsolatot a városi kollégiumban elhelyezett elősünkkel. Valószínűleg bombázáskor szétszóródott. Seppesek vagy vágták szét a telefon vezetékeket. Nálunk is a kollégáimnál is. Mindig történik valami. A bajtársaink tegnap orvosolták a hibát a diákkirállón, a maradék javítani való ránk vár. A rádiók összeköttetés vissza kell állítani. És közlegény. Úgy közlegények vagyunk, a briteknél meg nem százados, hanem aminek már előbb is elfelejtettem a nevét. Most akkor kivel megyek? Tegyük fel, hogy Borba Petrov közlegénye. Ezt tekünk kedve. És ilyen a másik, 284. Fiúk, nincs kedvetek előre nyomolni velem együtt? Te velem vagy? Na, hol vannak? Hadd lövöldözzök, én is akarok lövöldözni. Hol vannak? Na jó, menjünk el innen. Nem tudok elég érvényesülni. Kiveltezik már? Jó, itt van a Tanilla. Volt a tízetes. Mit kéne ezzel csinálnom? Még sokat meg kell, helyre kell hoznunk. Na, menjünk. Helyre akarok hozni telefonvezetékeket. Nem menjünk előre. Fiú, gyertek már utána, nem ér, hogy nem elég, hogy nekem kell mindent javítanom, csak egy egyszerű közlegény vagyok, aki meg is halt. Csak a hálóztatja a halború végét, hát akkor mi látjuk már. Nem csak az látja, hanem látja a jövőbe látó is. Például a történés. Jó, nem igazán jövőbe látó, de... Úristen, honnan lőnek ezek ilyen
sebességgel. Legalább egy meghalt. Itt van egy MP44-es, ez a lövésállásokban használt fegyver. Ez jó fegyó. Nem tudom miért, de jó biztos. Célozni azt nem lehet vele, és itt van egy gránát, ami elég érdekesen került egybe a textúrákkal. Ó, ott van egy pisztoly. Hányat kell ezekbe belelőni ezzel a fegyverrel? Nem, biztos van ugye jó, még hogy jó fegyver. Vladimir Sokolov közlegény visszadobta a gránátot. Jó lenne, ha megtudnám, hogy hogyan lehet visszadobni a gránátot, mert én is szeretnék olyan lenni, mint valaki Godwolf közlegény, bárki is az. Nem tudom, a pisztolyról. Hát ennek sem fogom tudni megszínni a nevét, hogy én is hallottak már nem így ezt a gránát, az ott kellemetlen volt, tehát ilyenkor jól lett volna például visszatudni. Menj innen! Aminek elkezdünk. Ez a nővérre azt mondtam, hogy olyan, mint egy ilyen orosz filmben. Még tudja, mert tudom, ki jutott róla eszembe. Mondjuk most jöttem rá, hogy miért találtam ki ezt, ha valaki látta. Újból mondom, a rossz PC játékok sorozat, ott abban volt a Stalin Subway, abban is egy nő volt a főszereplő. Ezen kívül, ami most még eszembe jutott, a Nina egy titkos ügynök naplója volt a... Nina egy titkos ügynök naplója című, vagy hát játékban is egy lány volt az ügynök, bár igen, sok inkább a Stalin Subway eszembe róla. Igen, most már szinte biztos vagyok benne. Na hát ezt is. Szóval aki látja a videómat és még nem látta a Stalin Subway-os videót Freddy D-től, mert miért? Mert nem. Akkor annak ajánlom figyelmébe, mert egy elég jó. Aztán mi van itt? Dobos. Sokan vagytok, hát nem vagytok szintén. Igen, ez olyan érdekes, hogy miért van kétfajta, volt mögött egy benzines tank, és nem halt meg egy mögötte felrobbanó benzin. De jó, hogy nem haltam meg miatta. Ne haragudj, valamilyen vasilla valaki. Nekem oda kell mennem, mert ott van egy kábelszakadás. Elég időben észrevettem, hogy itt problémák adódhatnak. Ez a PvP-hes ebben a 355 fér, vagy hát a tárunkba. Na hát ez, hogy is mondjam, nefes volt. Igen, ez a Stalin Subway, emlékszem. Nem, ezek is onnan kopizták, vagy éppen a Stalin Subway kopizta onnan. De ne tudja. De most egy nő. Nem vagyok tisztában a történelemmel, főleg nem a szavazási időkkel. És mégis hogyan működött ez, de annyit tudok, hogy abban is ilyen volt. Most valakit érdekel a helyzet, amit, ja most voltam egy vicces dolgot. Ez, hogy így teljesen le vagyok googolázva, ide megyek közel. Itt nem tudsz legugolni, ugye felgugolni lenne, csak hát ebben a helyzetben nyilván a pénztől egy darab ilyen szöveget írtak be, hogy itt nem tudsz legugolni. Közben igazából felgugolni lenne, hiszen értő a helyzetben. Éreztem, hogy ez lesz.
egyszerű ez a pálya, és egyre szimpatikusabb. Zsako Grazmain közlegény. De szép neveket adtak ezeknek a oroszoknak. Jó, érdekesek az orosz nevek. Mert ezeket nem tudom, hogy a játék különben valamilyen random dolog szerint, vagy pedig előre beprogramozott adott bázisból veszi ki őket. Ó, most próbálok olyan igazi ilyen, mintha tudnám miről beszélek, igen. De jó. Ilyenkor ez az a helyzet, amikor mindenki azt mondom, hogy a bénán játszották. Nem értette semmit ehhez. Fel akarok venni őszert. Fel akarok venni őszert. Miért vagy velem mindig ilyen rossz fej? Javítsuk meg. Meg lett javítva, mennyi? Na még itt kell egy. Hát még itt is vannak. Hányan vannak ezek? Hány? 3 van hátra. Meg van kell adott telefonvezetőt. Jó, még 3 egész darabot kell. Közben látható, hogy mindegyik népnek szinte másfajta gránátja van. Aztán az amerikaiaknak meg az angoloknak van ugyanaz, az a filmekben látott gránát, nekik németeknek sokkal ilyen hosszabb a fogója. Nem tudom, de azt írta leírásában a pályának, hogy azt nem egy sem értem, hogy helyrehozni a mezei eszközökből a mezei telefonkészüléket. Lehet, hogy még jön, de hát ez nem olyan mezei. Volt előbb egy kicsi tűzszünet. Szerintem különben jól összerettek rakva ezek a pályák. Sok mindent jól megcsináltak a játékban, de a pályák összerakása is szerintem kiemelhető ezek közül. Mindig ahogyan mész, ott jönnek, ott logikusan ahogyan követted, úgy jönnek az ellenség. Hát nem a legreálisabb, de nem is meg volt csinálva, hogy legyen benne kihívás, az ellenségnek legyen meglepetési ereje is. Nem mindig tudjuk, hogy ott van az ellenség. Szóval aztán lehet, hogy amikor nem találta még valaki, akkor még nincs is rajta a térképen. Egy darab van, hátra, az viszont erre felé van, úgyhogy én erre megyek, ez mondjuk szerintem hülyeség, hogy miért nem úgy lett összerakva, és éreztem. Miért? Úristen. Most aztán ezek a hamra indultak. Csak ezt tud. Ilyen ajándékból. Lehet, hogy nekem is le kellene adni. Mégis ott volt borrovval, vagy hogy hívják fickó. Megmondom őszintén, nem igazán tudom, hogy erre kéne. De nehezedre esett itt átmenni. Hú, megint itt vannak az keresztecskek. És erre se lehet elmenni ezt. Hogyan tudnék? Mondjátok, hogy nem kell kimennem abban a hatalmas tisztárvajban. Nem tudom, hogy merre kell menni. Bajba vagyok, gyerekek. Egyre nagyobb bajban. Ja, nem vagyok bajban, csak hát... Oké, elmondhatná. Igen, ez még nem tetszik. Szóval például fogalmam sincs, hogy hogyan, hová is merre kéne menni. Ez nem tetszik a játékban. Ki akarom nyitni? Ki akarom nyitni? Hát ugye erre kéne menni? Fogjuk be a kommunistádot. Pardon. Kövessük a vezetéket, biztosan azzal van a gond. Követem a vezetéket.
hogy oda kéne menni. Na, akkor megvan. Igen, csak követni kell a vezetéket. Ez legalább egy ilyen, olyan, mint amikor a valamelyik mitológiai sztoriban. Mitológiai sztori. Gratulálok. Na, volt az a... Nem lehet tovább menni. Jó, de erre van az átjáró. Szóval amikor úgy akart átmenni a... Hát mit találni a labirintusból. A labirintusból, hogy mikor meg voltak, hogy egy ilyen vonalat húzott végig. Majd aztán honnan lőttök? Itt vagy. Szóval, hogy a vonalat húzott végig, hogy megtalálja az utat. Hát erre kéne lemenni, van. Most ugyan oda kerültem vissza, mi? Ugyan oda kerültem vissza. Na, töltödjön már vissza. Na. Félek ahhoztól, hogy ide le kell mennem. Jól éreztem. Bíz, ide le kell mennem. Használni telefont és megerősíteni a kapcsolatot. Upsi. Hát, nincs más fele út, úgyhogy... És éreztem, hogy ez az. Ja, milyen kis színes szalagacskáról beszélget. Na, itt volt a legutolsó szépen. Cseréljünk egy tálat. Gránát. Szerintem a legnehezítésebb, idegesítőbb nehézítés, az a gránátok nyilván, mondjuk ettől lesz olyan realisztikus, csak ez igen miatt hülye gránát. Előbb is azért haltam meg, mert gránát. Igen, mert gránát azért. Ha bedobtak ide egy gránátot, és ha hátra felé megyek, akkor a gránátról, meg ha előre, akkor meg ők. Úgyhogy, hát... De mit választhatok volna? Nem erre. Remélem visszadobtad. Na már nem tudok hátra menni. Na végre. Hát... jó, ilyen van benne, főleg, hogy a feje benne van a padlóban, de ez van. Ez egy jó hosszú pálya. Lehet, hogy csak azért, mert én vagyok béna. Mert 28 perccel szokott általában végre lenni a résznek. Ilyen Panzer 2-es tankokat kell, és tapadóbombákat kell. Tapadóbomba az olyan mintán. Nekem arról egy ilyen matrica jut eszembe. Írjátok meg kommentbe, hogy kinek mi nem, igazából abszolút nem érdekel. Szerintem senkit nem érdekel, hogy neki mi jut eszembe. Főleg, hogy még szerintem senkit az sem érdekel, nekem ilyen szóra. Az eszembe, hogy ez egy jó építő komment volt. Itt van valaki mögött, gyerekek. Van valaki mögöttünk. Téged meg hogy a lópitulában nem vettünk észre, jó van, itt lehetett volna szebben, csúnyában is mondom, de én most ilyen szépecskén mondtam, fogalmaztam meg, hogy lópitula? Hát igen, ilyen oldás. Hát bakker. Na, nektek annyi ott. Iván Pankitól. Meg a társának. Hát miért ilyen fegyótok van? Azt mondja meg nekem, hogy miért ilyen fegyójuk van? Na fogjak mi? Oké. Szia.
akkor amikor bedobtam egy gránátot, akkor direkt nem tudtam őket megölni. Mert hogy legyen is értelme annak, hogy elpazaroltam egy gránátot. Ott volt egy rendes tankkal. Nem, te sem mozgott, úgy mint egy teknős. Azt nem mozgott úgy, mint egy teknős. Úgyhogy van egy ötletem, mert annak idején láttam egy free játszás videót, amelyben nem emlékszem, hogy ez a pálya volt, de szerintem tök jó ötlet, és mi is használjuk. Kis gránátot oda. Azt írta le, hogy történik telepítve hátra. Bakterik van egy másik tank. Na most végre felrobbalt, hát ez a szakadógomba is jó rövid volt. Cserélnem kellett fegyvert, most ez különben kifejezetten elszomorít, itt le kellett cserélnem azt meg. Nekem én nagyon szeretem az orosz fegyvert, csak hát most lehetőségek hiány, ugyanis tökre elfogyott a lőszerem, összesen volt 91, azon a semmit nem tudok. És azzal pedig már semmit nem tudnánk csinálni. Ott van, jól látom, hogy az ott üzemanyag raktár. Ha igen, akkor elég hülyeség, hogy oda rakták egy üzemanyag raktárt. De szerintem az ott üzemanyag raktár, mert az pedig ez nagyon nem. De nem az, ott egy piros asztal. Az ott egy mezei piros asztal. Hányadba kéne a német? Másik. Na menj innen. Téged mindenki. Ja, tudom én itt van, akkor végül is kereshetnék tőle fegyvert, csak van valamelyik ötöknél, vagy töltői. Miért lövöm meg mindig a saját embereimet? Mert mi is olyan zöldesben vagyunk is. Enemy grenade? Igaz, hogy már halott volt szerintem, amikor eldobtam. Vagy mégse volt halott, mert még most sem az, oké. Ezt visszavonom. Ez olyan vénom ez a fegyó, ez nem tetszik. Lehet, hogy ezt különben az a videókról láttam erről a pályáról láttam én egy veterán végigjátszást. Igen, a veterán végigjátszás az, ami nekem pont nem menne. Csak egy kis gránátom van, úgyhogy eléggé kéne vele hát spórolgatni, ugyanis sehol nincs. Kis gránát. Most ez magától robbant fel, vagy pedig valami? Szerintem ez meg volt skriptelve, vagy valami ilyesmi. Hogy mi volt ez a robbant? Igen. Ez meg volt skriptelve, mert ilyen alaphelyzetben, hogyha felrobban valami melletted, akkor nem hezitálgat így úgymond. Viszont ez így nem tetszik, hogy nincs kis gránátom. Mert most előre látónak kell lennem. Hiszen jó van, hogy van ez a tank, de utána még egy tankot meg kell semmisíteni. Volt, gyalogol.
tankok különben kifejezetten megnehezítik a dolgot, és az nem tetszik. Hallottam, nem vagy nekem szinti. Felvettem füstgránátot! De cool! Lőjük szét mögöttük azokat. Hát ez egy jó hosszú feltöltési idő lesz, ahogyan most így látom magam mögött, ugyanis ez nagyon hosszú videó lesz, hogyha szerintem ezzel vége van végül is a küldetésnek, hogy rárakom a kapadógombákat. Én erre még rárakom a kapadógombákat. Na, robbanj fel! És fel, megvan. Megtörtént. Na már csak egy van hátra. Csak hát ez a nehezebb. Kinek mi a... Nem ahogy itt fel tudtam menni, de már nem tudok. Ez ilyen iskola lehetett, vagy mi? Csak hogy ez ugye eléggé ilyen érdekes, hogy lerobbant a felette a ház, és itt maradt ez a levéles pad. Olyan érdekes a játék, szóval, hogy ezért ez egy kicsit így jobban átgondolható rész is rajta volna. Vagy pedig éppenséggel direkt rakták bele, ha most. Hiányzik nekem a másik fegyver. Na, hújjunk el ezen fan mögött, amely kidőléshez elég közel van. Jó, ez a pálya, ez egy ilyen elég érdekes pálya dizájnt kapott meg, mert a textúrák azok szerintem mindig nagyon szépek a játékon, tehát ezek a pálya dizájnja nem igaz. Olyan. Ezeket szívesen szétlőnünk, de mi? És ott vannak aki imád, engem már szét akar lőni. Utállak tank, utállak. Mondjuk ez nem. Igen, kidobtam a füstgránátot. És eléggé bevérző szemmel most láthatom. Szorítsatok. Volt egy olyan... Ezt hamar is észrevettem. Alig maradok már azon a pályán. Ez felrobbant? Vagy most robbant fel? De miért most robbant fel, amikor már előbb is felrobbant? Nem mindegy. Csodálatos. Na, hát ha minden igaz, akkor... Nem mondjátok, hogy van még misszió. Nem, nincs misszió, jó. Oké. Szóval ez ennyi volt. Hát a Stalingrádos küldetésnek még első számú vasútállomás lesz. Gyalogszerrel átkenni a csővezetékeken és visszafogni a vasútállomást. Na ez az a következő küldetés. Aztán vagy ez, vagy Rommel utolsó védállásra. Azt már egy következő videóban ugye mindig 2 misszió van. Úgyhogy meglátjuk. Viszont most be kell fejeznem ezt a videót, ugyanis így is elég hosszú lesz felrakni, arról nem is beszélve, hogy amikor nagyon hosszú egy videó, akkor nem is kedvetek megnézni, jó, mindegy, most hagyjuk abba. Köszönöm, hogy megnéztétek, ha tetszett, iratkozzatok fel, szervusztok!